Kedves nézők, ez itt már a hosszabbítás. A hosszabbításban birkózás, a stúdió vendégei Papp Ferenc vezetőedző és Budai Ferenc birkózó. Sziasztok, fiúk! Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívást. Szia! Hát Feri, mielőtt téged fogadnálak majd eredményekről és minden másról a birkózás kapcsán. Először, ha megengeded, akkor a vezetőedzőt kérdezem, méghozzá nem is az Ért kupáról, amely most már kijelenthető szinte, hogy hagyományosan egy évindító verseny a birkózó berkeken belül, hanem először 2021-ről. Hát a 2021-et ugye nagyban meghatározta a járványhelyzet, úgyhogy... Hát mint mindent. Mint mindent. Ettől függetlenül azért elég sok versenyt meg tudtak rendezni, úgyhogy a különböző korosztályos OB-k megrendezésre kerültek. A járványhelyzettől függetlenül azért a ceglidiek jól szerepeltek. Ha jól emlékszem, 23 bajnoki címet szereztünk az országos bajnokságokon, diákolimpiákon, és mellette még számtalan érem is Ceglidre került. Úgyhogy úgy gondolom, hogy a kialakult helyzethez viszonyítva jó évet zártunk. Kiosztátok akkor ebből, amit lehetett? Ki? Hát azért a koronát a két lőrinc testvér tette fel a tavalyi évre, vagy amivel azért csak Ceglidről indultak, és hosszú évtizedeken keresztül, mert két évtizedet Cegliden versenyeztek is. Nem is Cegliden, nem is országos, ez világhír. Igen, azért az olimpiai bajnoki címet szereztek, és egy ezüstérem is, úgyhogy úgy gondolom, hogy elégedettek lehetünk a tavalyi évvel. És hogyha az Ért kupát tekinted, ez most volt közelmúltban, egy hete? Egy hete. Ez milyen alapot adhat a következő időszakra? Tehát voltak-e biztató jelek ezen a évindító megmérettetésen? Ez utánpótlás verseny volt, úgyhogy nem minden korosztály mutatkozott be. Hát akik legfiatalabbak, de úgy gondolom, hogy szép eredményeket értünk el, és ez biztató lesz a jövőre nézve. Feri, nem véletlenül ülsz itt most velem szemben. Kezdjük talán az eredményeiddel. Miket emelnél ki? Azért itt néhányat fel tudsz sorolni. Nekem azt súgták. A magyar bajnokságokat, a Diák Olimpiát, ezt megnyertem közöttbe, szabadba is. Ezek közül melyikre vagy a legbüszkébb? Melyik a legkedvesebb számodra, és ha lehet tudni, akkor miért? A magyar bajnokság ma az a legeredményesebb ugye Diák egybe. Erre vagy inkább leginkább büszke. Mikor és hogyan kerültél a birkózó szőnyegnek a közelébe? Egy kicsit a kezdetekről, meg azért itt azért van, hogy mondjam, hát család indítatás, mert a tesó is. Igen, ha minden igaz. Birkózott. Hát pláne. Szóval ez hogy indult ez? Meg mikor? Úgyhogy hát óvodás voltam, és apával bementünk, még a Várkonyiba mentünk be, ott még volt edzés. Oda bementünk, és megnéztük az edzést, hogy milyen volt. És első, amikor bementünk, akkor én is beálltam birkózni, és így. Ott már is dőlt? Igen, ott már is dőlt. És ketten birkóztok per pillanat a családból? Milánnal? Van-e köztetek rivalizálás? Hogyan működik ez? Edzésen például összeakaszkodtak? Néha. Igen. És ki szokott győzni? Hát a Milán. Milán? Edzés hogyan épül fel? Tehát hogyan kell elképzelni, hogyha egy kívülállót most behívnánk, és nézni az edzéseteket, ez hogyan indul? Egy kicsit most tulajdonképpen átveszed a vezetőedzőnek a szerepét. Hát... Nyilván egy bemelegítés, gondolom. Igen, bemelegítés, utána egy kis fogásgyakorlás, birkózás, és a végén meg erősítünk. Ezek közül van-e kedvenc, vagy uram, bocsá, nem annyira kedvenc erősítés? Nincs? Minden szeretek. Minden? Igen. Frici, kell-e biztatni a fiúkat, vagy akár Ferit is? Azért, például, hogyha az erősítésre azért, kerül a sor. Azért kell, igen. Tehát nem mindig azért annyira lelkes, néha kicsit kell motiválni. Na de hát az eredményei alapján azért... Igen, most az év elején volt egy a Magyar Birkózó Akadémiának egy edzőtábora. Ő még nem abba a korosztályba tartozik, de hát a fiatalabbak közül, akik még nem az akadémia tagjai, hívnak meg plusz embereket, így már túl van egy edzőtáboron. Még nem az a korosztály, mert általában a serdülő kadett korosztály tartozik ebbe az akadémiai rendszerbe, és ugye tavaly még ugye diák volt, de a tavalyi eredmények alapján meghívást kapott négy ceglédi versenyző.
Úgyhogy ez is mutatja. Még egy eredményt elfelejtett megmondani a Feri, hogy tavaly a egy korosztálya fentebb is érmes tudott lenni. Ott bronzérmes lett kötött fogásba, ott a klubtársa József Attila, aki EB harmadik volt, őtől a többet kapott csak ki, tehát remélhetőleg, mivel az Attila már ebből a korosztályból kilépettő kadett lesz, így remélhetőleg meg lesz a válogatottság is, arra készülünk, és reméljük, hogy valami szép eredményt esetleg el tud érni, első évesen is. És azért ezt fontos hangsúlyozni, hogy egy korosztálya fentebb. Igen. Tudott ilyen szép eredményt elérni. Jelenleg kötöttben, meg szabadfogásban is vitézkedsz. Hogyan tervezed ezt a továbbiakban? Hát inkább én a kötött fogás. Kötöttbe leszek. Ez inkább igen. Kedves a szívednek, és miért? Miért? Hát talán a példaképek is igen, szerepet játszanak igen, ebben? Meg sokkal szebb szerintem, mint a szabadfogás. Akkor, ahogy már itt a vezetőedződ is utalt rá, egy kicsit már kacsintgatsz a korosztályos válogatottság felé. Milyen reményeket táplálsz ez ügyben? Hát ezt megkarom nyerni a válogatót, meg utána meg az EB-n szeretnék jól szerepelni. Legalább a döntőbe el szeretnék jutni. Hát így legyen. Kell, merészet kell, és nagyot kell álmodni. Frici, múlt héten volt egy edzői konferencia. Mit lehet erről tudni? Itt szabálymódosításra is sor került. Igen, egy apró szabálymódosítás, tehát nem lényeges, lényeges változások nem történtek. Több minden szóba került, hogy ilyenkor év elején mindig megrendezésre kerül egy edzői és egy bírói konferencia, és itt ugye tájékoztatják az edzőket, hogy milyen változások várhatók, és hogyan is áll a birkózás. Jó híreket kaptunk, hogy azért pár évvel ezelőtt felmerült a birkózásnak a sorsa, igen, az olimpiákon. Ez most úgy tűnik, hogy jó irányba ment el, mivel a Nemzetközi Olimpiai Bizottság mindig rangsorolja a sportágakat. Ha jól tudom, talán 38 szempontot vesz figyelembe, mikor kialakítja egy-egy sportágról az eredményt, és ez alapján most a birkózás előkelő helyen van, tehát nem fenyegeti veszély az olimpiai programról a lekerülésre. A küzdő sportágok között a legjobb helyen szerepel, az összsportágokat tekintve is az első harmadban foglal helyet a birkózás, úgyhogy úgy tűnik most egyelőre a birkózás felől eltűntek a veszélyfelhők, úgyhogy még jó pár olimpián szerepelni fog. Ez volt az egyik jó hír, és talán még plusz versenyszám is majd az olimpiákra kerül. Már Párizsban a női strandbirkózás bemutatkozik, és hát lobbizik a Nemzetközi Birkózó Szövetség afelé, hogy teljes jogú szakág legyen majd az olimpiákon, úgyhogy meglátjuk. Egyelőre úgy tűnik, hogy ez jó irányba halad. Egy apró szabálymódosítás is történt, hogy a birkózásban ha egál a mérkőzés, tehát egy-egyes állás van, akkor is eredményt hirdettek eddig is, tehát nincs hosszabbítás. Eddig az volt a szabály, hogy az utolsó akciópontot, aki szerzi, az nyeri azt az adott mérkőzést. De mivel ugye, mint minden sportágban, azért a versenyzők is egy kicsit próbálják a szabályat, a lehetőségeket kiaknázni, ezért ha két jó versenyző és közel egyenlő képességű versenyző mérkőzött egymással, akkor mindenki előszeretettel próbálta az első intést odaadni, tehát nem aktívan lépett fel az elején, hogy a végén ő kapja, vagy az ellenfele, ha visszakapja az intést, az ellenfelét intsék meg, és ezzel lehetett nyerni. Ez már az olimpián is látszódott. Ezzel a szabállyal ki lett küszöbölve, mert itt az elején mindenki azért fog hajtani, hogy az ellenfelét intsék meg, és ezzel megkapja ezt a plusz. Tehát most az első pont a nyerő. Ja, az első pont lesz a nyerő, igen, megfordították, és utána sem lesz leállás, mivel aki vesztésre áll, neki ugye hajtani kell, hogyha meg akar fordítani, úgyhogy így gyakorlatilag nem lesz üres járat a mérkőzésen, mert az elejétől fogva a nagy iramra lehet számolni. Tehát ez úgy gondolom, hogy egy jó döntés volt a birkózás szempontjából. Mit lehet tudni most a létesítményi háttérről, illetőleg a szakmai stábról?
Hát az, hogy tavaly elfoglaltuk és már birtokba vettük, megtörtént a műszaki átadás, és most már jelenleg ott tartjuk az edzéseinket jó körülmények között, és nagyon örülünk, hogy végre ilyen körülmények között tudunk készülni. A hivatalos ünnepélyes átadás még várat magára, itt hogy gondolom a járványhelyzet is tehet erről, hogy ez húzódik. Nagy valószínűség szerint tavasszal lesz, akkor fog megtörténni az ünnepélyes hivatalos átadás. Feri, mennyi idődet, energiádat köti le a birkózás, mondjuk egy heti bontásban, ez mit jelent? 10 éve birkózok, az heti bontás, hát... Tehát hetente hányszor edzel, mennyi idő és energia ez? Hétfőtől péntekig, 6-tól... 8-ig. Tehát minden nap? Minden nap. Akkor itt mese nincs? Nincs. Itt mese nincs. A következő versenyre, tehát mennyire tudsz, vagy tudtok előre tervezni? Hát a helyzet az olyan, amilyen, gondolok itt a koronavírus járványra elsősorban. Látod-e már most, hogy mikor, hol, milyen versenyeken indulsz a közeljövőben? Hát először lesz a válogatott, az március 7-én lesz, és utána lesz a magyar bajnokság. Sertülő. Tehát most ezekre fókuszálsz, most gőzerővel. És akkor további versenyek, Frici, akkor zárásképpen még tiéd a szó. Lesz itt Európa bajnokság is. Igen, Budapest rendezi a felnőtt Európa-bajnokságot március végén, remélhetőleg Ceglédi induló is lesz a válogatottba. Ugye Kecskeméti Krisztián 60 vagy 63 kilogramban fog indulni, még a szakvezetés nem dőlt el. Igen, gyakorlatilag valamelyikbe biztos, az a kérdés, hogy melyik súlycsoportba fog indulni, tehát Ceglédi versenyző, ha csak valamilyen sérülés nem jön közbe, akkor lesz a budapesti Európa-bajnokságon. És természetesen most már gyakorlatilag minden hétvégén van verseny, ha csak a járványhelyzet nem szól közbe. Jövő hét, vagy most hétvégén a diákokkal megyünk területi bajnokságra, itt a tét az országos bajnokságra a bejutás szabadfogásban, és utána jönnek sorba, egy hét múlva lesz a kadettoknak válogató, és gyakorlatilag szinte minden korosztálynak jönnek juniorok, serdülők sorba, és ugye több válogató is van, általában 3 válogató alapján dől el a válogatottság, aki a 3-ból 2-t megnyer, akkor ő a válogatott, és ugye utána pedig remélhetően azért lesznek majd ceglédi versenyzők a különböző korosztályos világversenyeken is, és reméljük, hogy a tavalyi évet folytatva most már érmeket is csípünk el ezeken a komoly versenyeken is. Feri, gratulálok az eddigi pazar eredményeidhez, és várjuk a hasonlóan jó folytatást. Jó munkát, fiúk, köszönöm szépen, hogy jártatok. Köszönjük szépen. Kedves nézők, ez volt a hosszabbítás, köszönöm figyelmüket, viszontlátásra.